Szia! Ez már az 52. rész a sorozatban, ami azt jelenti, hogy éppen egy éve tart ez a sorozat, minden héten sikerült eddig friss témával jönnöm, és ez a mai, úgy gondolom, igazán ideillik koronának az első év végére, ennél nem létezik közérdekűbb téma, tudnék, hogy hol találod a boldogságot. Ez minden embert érint, hiszen mindenki szeretne boldog lenni, ennél nincs természetesebb igény, és hadd mondjam rögtön, hogy nincs jogosabb igény. Tehát ez egy egészséges, természetes, magától értetődő igénye minden embernek, akkor is, hogyha nem feltétlenül fogalmazza ezt így meg magában. Hol találjuk a boldogságot? Olyan szép volt ez a kép, gondoltam, hogy ezt választom ide a téma elejére, talán ez lesz azon a kisképen is majd, ami a YouTube-on megjelenik. A boldogságot általában a gyerekkorhoz kötjük, ahogyan ezen a képen is látszik, mert az olyan felhőtlen, boldog, önfelett, nem nehezednek ránk felelősségek, sem döntési felelősségek, sem egzisztenciális megélhetési gondok és felelősségek. De én azt gondolom, hogy a boldogság az nem a gyermekkornak a kizárólagos privilégiuma, ha lehet így mondani. Felnőtt korban is lehetünk boldogok. Sőt, megkockáztatom, hogy ahogyan gyermekkorban természetes, hogy a felelősségmentesség is hozzájárul a boldog állapothoz, tudni, hogy ezek a terhek nincsenek, ugye egy egészséges felnőttkor esetében éppen a felelősségek megléte, azok hordozása, azok betöltése járul hozzá a boldogság még teljesebb voltához. Más-más életkorban más jelent boldognak lenni, mások az előfeltételei. Egy tény, hogy ha valaki nem is fogalmazza meg magának, akkor is ott lappang mindnyájunkban ez az igény, még egyszer mondom, természetes igény, hogy szeretnénk boldogok lenni. Úgy is mondhatnám, hogy ez az életnek a fő csapás iránya, ez a normális. Ez körülbelül olyan dolog, mint az eredeti szakmában, a közgazdaságtanban, hogy a vállalkozásokat azért alapítják, ez benne van a definícióban, ha jól emlékszem, hogy nyereséget, profitot termeljenek. Nem azért, hogy veszteséget, vagy csak úgy, hogy legyenek. Van egy észszerű oka. Az emberi létezés oka az az, hogy boldogok legyünk. Bibliai körökben, hiszen itt Bibliáról van szó, teremtéshez kötjük az emberi létet, és azt mondjuk, hogy a teremtő arra teremtett bennünket, hogy boldogok legyünk, és nem másra. Az nem az ő akarata volt, hogy ilyen irányt vegyen a történelmünk és az életünk. Kérdés az, hogy mi az oka annak, hogy olyan sokan küzdenek azzal, hogy mégsem találják a boldogságot. De mi van, hogyha nem jó irányba keresik? Hol szokták keresni? Mutatok most egy másik képet. Hát van egy ilyen szemlélet, egy irányzat, így is mondhatnám, akik azt mondják, hogy a boldogság feltétele, most bocsánat, hétköznapias leszek, de hát ez van, a jó nő, meg a jó autó megléte. Ha ez megvan, akkor boldogok leszünk. Akkor jegyzem meg, hogy akiknél ez megvan már úgy, ahogy, tehát vagy ő gondolja úgy, hogy kívülről úgy látszik, általában nem tudnak itt megállni, nem tekintik magukat boldognak. Hozzátartozik az is ehhez a szemlélethez, hogy még nagyobb a boldogságérzet, legalábbis ennek a várakozása, ha úgy érzem, hogy másoknak meg nem jutott olyan jó kocsi, vagy olyan jó nő, bár hát ízlések és pofonok az autót illetően is, meg főleg a hölgyeket illetően lehetnek különbözőek. Aztán, ugye vannak csajozós kocsik, hát ez most nem pont az becsúszott ide, bár van, akinek ez tetszik. Én hallottam ezt a fogalmat, ezen lehűltem, hogy csajozós autó, aztán elmagyarázták, hogy azt jelenti, hogy akkor jobban buknak a hölgyek az autó tulajdonosára, bár szerintem akkor nem ő rábuknak, hanem magára az autóra, de most nem akarok messzire menni, ez egy oldalág, csak meg akartam mutatni, a Zsák utca volt át ennek a gondolkodásnak. Mutatok egy igazi csajozós kocsit. Na jó, ez se az igazi, elismerem, de ez is össze szokta gyűjteni a lányokat, csak ugye ez megint egy más fejezetben, megint nem megyek bele. Na most jön az igazi csajozós kocsi. Hát igen, ezt választottam. Én személy szerint nem szenvedhetem, forgalomban sem. Éppen a héten olvastam, hogyha úgy érzed, hogy nincs értelme a munkádnak, akkor gondolj arra a szerencsétlen fazonra, aki indexkart szerel be a BMW gyárban. Akik nem értik a poént, a kommentben kérdezzenek, ott majd elmondom a megoldást. Na szóval vannak, akik ezen a területen keresik a boldogságot, ezt akartam csak ezzel elmondani. Aztán vannak a visszafogottabbak, a tartalmasabbak, a jobb iránt fogékonyabbak. Ezen a képen nincs autó, csak ugye egy olyan lánykérésszerű jelenet. És itt hadd mondjam azt, hogy igen, az is egy természetes igény és jogos igény, hogy egy egészséges párkapcsolatban éljünk, hogy megtaláljuk az igazit, úgymond, akivel egyet tudunk alkotni, egy egységet tudunk alkotni. Ez még a Bibliában is benne van, hogy nem jó az embernek egyedül lenni. Az egy más kérdés, hogy amíg megtaláljuk az igazit, és van, akinek ez nagyon sokáig tart,
addig ne emésztődjünk, meg ne érezzük úgy, hogy addig sem tudunk boldogok lenni. Vannak, akiknek ez a várakozás veszi el a boldogságát. Ez sem jó dolog. Aztán vannak, akik élvezeti cikkekben keresik a boldogságot, ezt az elegáns és szép képet találtam, van itt alkohol, ha én jól látom, nem ismerem annyira ezeket az üvegeket, az ott mindenképpen szivarnak látszik mellette, meg tehettem volna ide mást is, de ez itt nem a reklám helye. Az a lényeg, hogy a boldogság keresésének ez is egy csapás iránya, egészen a narkotikumokig, amiknek nagyon sokféle formája van. Nem biztos, hogy meghozza a boldogságot, viszont az orvosi kezelést az gyakrabban. Aztán vannak, akiknek még ehhez kell egyfajta izgalom, játékszenvedély, erre is találtam egy úgy érzem idevágó képet, de igazán szerencsésnek az mondhatja magát, ugye a szerencsét próbáltam itt illusztrálni, aki bővébe van a pénznek. Bővébe van, mert miért jó ez? Azért jó, mert ezért az összes előzőt meg lehet venni. Gyakorlatilag. A maga nemében. Az igazi párkapcsolatot különben nem. De a csajozós autókra buguló csajokat, azokat biztosan. A lényeg az, hogy ezek a fő csapás irányai az életnek, amiben az emberek sokasága, nem mondom, hogy a többsége, bár félek, hogy igazam lenne, keresi a megoldást a boldogság igényére. Miért van ez így? Bocsánat, nagyon fontos a minták szerepe, amit kapsz a családból, amit kapsz a társadalmi kis szubkultúrádból, a környezetből, ahol élsz, amit beléd diktálnak, észre sem veszed a filmek, sőt közte a reklámok és minden más, hogy ők állítólag attól boldogok, hogy. Kedvenc reklámja is az ilyen életérzés típusú reklámok, a kedvencet idézőjelbe kell érteni, hogy semmit nem ér az életed, ha nem ezt a kávét iszod, vagy nem azt az italt iszod, és így tovább, és így tovább. A pénz különben egy érdekes dolog, mert ezt lehet jóra is használni, meg rosszra, és olyan sok dolgot az életben. Erről van egy külön sorozatom, ezt ajánlom a figyelembe, majd ide teszek egy kártyát, vagy teget, ahogy tetszik, hogy kapcsolódni tudj. 6 részben foglalkoztam a pénz kérdésével, hétköznapias értelemben, tehát nem annyira bibliai értelemben, bár megjegyzem, nagyon érdekes, hogy a Biblia elég sokszor említi a pénz, az anyagiak fogalmát, ad egészen konkrét közgazdasági tartalmú tanácsokat, ha úgy tetszik, és egész jókat szerintem, de erre nem most szeretnék kitérni. A kérdés az, hogyha ilyen sok ember nem találja még úgysem a boldogságot, hogy ezen a területen keresik, és sokak azért eléggé előre jutnak. Sok pénzük van, sok autójuk van, sok nőjük van vagy volt, és mégsem boldogok, akkor mi lehet mégis a dolog titka? Kérdés az, hogy létezik-e valami képletforma arra, hogy akkor mégis hogyan működik ez a dolog? Találok-e valami olyan kézzelfogható iránytűt vagy képletet, ami elvezet engem a boldogsághoz. Valami ilyesmire gondolok. Egyenlő MC nézet, ez egy nagyon fontos tétel ugye a fizikában. Hát, hogy mondjam, az élet az ennél bonyolultabb, inkább erre hasonlít. Igen, de ezt sem merném magyarázni. Viszont szívesen megosztok veled néhány irányelvet arra nézve, amit én találtam, és életszerűnek tartok, meg helytállónak és igaznak tartok. Például. Az első ezek közül az, ezt Pál apostol írja, aki sokat látott az életben, és még isteni vezetése is volt, a római levél 14. fejezet 22. versében, hogy boldog, aki nem kárhoztatja magát abban, amit helyesel. Mit jelent ez? Hogy az ember boldogságának alapvető alkotó eleme, egyfajta lényege az, hogy ne kerülj szembe önmagaddal. Ne kerülj szembe azokkal az értékekkel, amiket vallasz. Különben meghasonlásban éled az életedet, és úgy sosem leszel boldog. Ez bárki elfogadhatja, ez nem kell bibliai hit, ez egy Bibliában is meglévő velős igazság. Aztán egy másik boldog mondás, mert a Bibliában sok boldog mondás van, itt hadd jelezzem, hogy Istennek úgy tűnik, hogy szempont a boldogságunk. Amit az elején mondtam, hogy arra lettünk teremtve. Nem véletlen az, hogy végighúzódik a Biblián a tanácsok sora, hogy figyelj, ha boldog akarsz lenni, tégy így, és ne tégy úgy. Ugye ezek is idevágó példák, azt mondja, ez egy Zsoltár, a 119. ez a leghosszabb fejezet a Bibliában, boldogok, akiknek az útjuk fedhetetlen, akik az Úr törvényében járnak. Tehát azt mondja, hogy a boldogság feltétele az, hogy ne terheld meg magadat lelkileg, erkölcsileg a lelkiismeretedben. Akár hívő vagy akár nem hívő, van lelkiismereted, és nem leszel boldog, hogyha valami azt nyomja. Aztán azt mondja, egy kicsit ezt viszi tovább, boldog ember az, aki nem jár gonoszok tanácsán, és bűnösök útján meg nem áll, és csúfolódók székében nem ül.
Figyeld meg, hogy gonoszok, bűnösök, csúfolódók, akiket itt említ, és ez azért érdekes, mert én érzek ebben a versben egy olyasmi utalást az előzőn túlmenően, hogy arra figyelmeztet, hogy nehogy a sodrába kerülj társaságnak, embertömegnek. Nehogy a korpa közé keveredj, így is mondhatnánk. Nem kell, hogy a trenddel tarts, az adott élethelyzetben. Hányan jártak már így, filmekben is jártam helyzeteket, ilyen élethelyzeteket, hogy jóindulatú emberek, főleg fiatalok, de nem csak fiatalok, a társaság nyomására tettek valamit. Sőt, én erről beszéltem is, amikor Heródes a Salomé táncának a hatására, annak a lakomának a légkörének a hatása alá kerülve megígérte azt, hogy bármit kér Salomé megadja, az meg az anyja tanácsára Keresztelő János fejét kérte egy tálban, és hát Heródesnek nem volt annyi kurázsia, hogy azt mondja, hogy erre nem vonatkozott az ígéret. Féltette a renoméját, inkább beáldozta Keresztelő Jánost. Vannak ilyen élethelyzetek most is, csak kisebb dimenzióban talán. Ne sodródj tehát a tömegekkel, ne sodródj az élethelyzetekkel. Aztán azt mondja, hogy boldog az, akinek a hamissága megbocsáttatott, vétke elfedeztetett, boldog ember az, akinek az Úr bűnt nem tulajdonít, a lelkében családság nincsen. Vagyis ez már arról beszél, hogy ha mégis elköveted a hibát, akkor leszel boldog, úgy tudsz visszatérni a boldog állapothoz, hogyha elrendezed azt a hibát. A legjobb, ha nem követed el, de ha elkövetted, térj vissza a tehermentes lelkiismerethez. És ez ennek a módja, ez a boldogság feltétele. Rossz lelkiismerettel, önmagaddal meghasonulva, lásd az első igeit fenn, nem lehet az embernek maradéktalanul boldog az élete. Ilyenkor szokott az következni, hogy elkezdenek fűhöz, fához menni, az előbb felsorolt eszközökhöz, amik itt képekben megjelentek, azzal próbálván oltani a boldogság igényt, de mivel a boldogságtól nem azok hiánya rabolta meg őket, hanem a tiszta lelkiismeret hiánya, azok nem fogják tudni gyógyítani ezt az állapotot. Aztán még ezen a dián van még egy bibliavers, boldog, aki a nyomorultra gondol, a veszedelem napján megmenti azt az Úr. Tehát azt mondja, hogy ez egy újabb fokozat már, hogy nem csak a saját lelkedet tartod karban, nem csak van egy saját lelki higiéniád, így is mondhatnám, hanem azt mondja, hogy a boldogsághoz hozzátartozik az, hogy a környezetedet érzékeled, az ínséget érzékeled, a rászorultságot érzékeled és elémész, mert ez egy magasabb fokára juttat téged a boldogságnak. Jézus Krisztusról lesz majd egy olyan történet, hogy éhes volt, és egy asszonnyal egy nagyon komoly beszélgetés folytatott annak a lelki üdve érdekében, és a végére elmúlt az éhsége, mert egy olyan jutalma van minden jó cselekedetnek, hogy az embert magát is megelégíti a jónak a cselekvése. Erről van bibliai vers is. Ha megfigyelitek, ennek a nagy része az alsó 4 vers, amit idéztem, azok ószövetségiek, a zsoltárokból származók, itt a középső 2-nél emiatt már ki se írtam, az utolsónál még ösztönösen még egyszer igen. Ugye a legelső már közölt, hogy zsoltárokból idézek, illetve hát nem a 4 közül legelső, hanem az abszolút első itt a dián, az az új szövetségből származik, ugye, és a 2 között, az Ószövetség és Pál apostol levelei között időben ott volt Jézus Krisztus, és az a kérdés, hogy ő mit tudott még ehhez hozzátenni. Ehhez képest ő mit mondott még? Ugye a mi témasorozatunkban a hegyi beszédhez érkeztünk, az előző részek után ez következik logikusan, tulajdonképpen ezt a mai részt a hegyi beszéd első részének szánom, mert nem lehet feldolgozni egy ilyen nagy volumenű beszédet egy alkalom erejéig, vagy egy alkalom időkeretei között, mint most. Ezért csak belekezdek ma, és azzal kezdem, amivel ő is kezdte. És ezt a hosszú beszédet, amit Máté evangéliuma 5., 6. és 7. fejezete örökít meg, ajánlom elolvasásra a mai téma után és a következő témák előtt, hogyha mondjuk figyelemmel kíséred ezt a sorozatot. Az a kérdés, hogy Jézus Krisztus mivel kezd egy ilyen nagy beszédet, a válaszom az, hogy a boldogság kérdésével mindjárt mutatom, tehát ez is felértékeli a mi témánkat. Tudnék, hogy egy nagy átfogó beszédet ő ezzel tartott fontosnak elkezdeni, hogy az emberek figyelmét ráirányítsa, hogy a boldogság fontos, nem csak nekem az enyém, hanem Istennek is az enyém, meg a többieké is, és ehhez a boldogsághoz mire van szükség, és nem egy dolgot mondott, és nem 2, mindjárt mutatom, hogy miket. Ugye az első, amit mondott ott az 5. fejezet elején, gyakorlatilag ezzel kezdődik, mondom, ez a hegyi beszéd, az az volt, hogy boldogok a lelki szegények, 2 pont, vagy kötőjel, hogy tetszik, tehát egy hozzá csatolt gondolat jön,
Azért, mert övék a mennyek országa. Mit jelent az, hogy boldogok a lelki szegények? Hát én már hallottam erre többféle magyarázatot, nekem legközelebb az áll azért a megértésemhez, hogy boldogok azok az emberek, akik lelkileg szegények, és majd kiderül a folytatásból, és erre már rájöttek, mert ez a kezdő lépés, az induló lépés a megoldás felé. Ugye egy alkalommal Jézus azt mondta, amikor nem nagyon hallgattak rá az okosok, írástudók, farizeusok és a társaik, hogy nem az egészségeseknek van szükségük orvosra, hanem a betegeknek. Ugye persze erre mondhatja valaki, hogy tehát akkor a farizeusok egészségesek voltak. Nem, Jézus nem erre gondolt, ő arra gondolt, hogy ők nem tudják, hogy betegek. Ha neked van egy betegséged, én hallottam ilyet nemrég több esetet is, legkülönböző formákban, hogy valaki nem tudta, hogy beteg, és akkor igen, tudom, hogy nagyon érdekes történet volt, talán te is olvastad, de én most olvastam egy pár hete, hogy egy férfi nagyon hálás egy cápának, de nem tudja megköszönni neki. Tudni, a cápa megharapta, el kellett menni a kórházba, ott vizsgálták, talán CT-zték is, és rájöttek, hogy talán a veséjén volt valami daganat kezdemény, és ha a cápa nem harapja meg, ki tudja, hogy mi lett volna. És sok ilyet hallottam már én is, hogy valakit vizsgáltak valamiért, és kiderült, hogy van egy másik adott esetben komolyabb baja. Amíg nincs betegségtudatod, addig nincs esélyed, hogy orvoshoz fordulj és megoldást találj. És ez így van a lelki életben is, hogy amíg nincs betegségtudatod, amíg te jó vagy, fit vagy, elégedett vagy magaddal, nincs hiányérzeted, nincs belső kételyed, nincs bizonytalanságod, úgy érzed, hogy te bírsz az élettel, neked nincs szükséged senkire, se emberre, se Istenre, addig egészségesnek hiszed magad, és addig nincs indulás a megoldás felé, pedig te is beteg vagy, mindnyájan betegek vagyunk a Biblia szerint lelki értelemben. Ehhez képest nagy az a megállapítás, hogy boldogok a lelki szegények, tehát akik már ráismertek a szegénységükre, és azért, mert ez az indulás ahhoz, hogy elérjék a mennyek országát. De milyen út vezet oda? Úgy tűnik, mintha egymásra épülnének ezek a mondások. Jézus azért elég értelmesen beszélt, szégyenem, hogy egyáltalán ilyet mondok, de szóval ne úgy vegyük a dolgokat, hogy így mondott ilyen nagy igazságokat jobbra meg balra. Neki volt egy mondandója, egy fonala, ő tematikusan beszélt, célirányosan. Azt mondta, hogy boldogok, akik sírnak, mert ők megvigasztaltatnak. Vagyis akik felismerik a lelki szegénységüket, de utána jön a nagy kérdés, Jakab is erről ír a levelében, hogy azt mondja, van a szabadság tökéletes törvénye, ez a Biblia, vagy szűkebben a 10 parancsolat, hogyha úgy tetszik, és azt mondja, hogy mikor belenézel, látod magad benne. A kérdés, hogy utána mi lesz, mert a tükör úgyis megmutatja, de te reagálsz, és elkezdesz fésülködni, én is igazgatom magam egy ilyen felvétel előtt, hogy elfogadható legyek. Vagy azt mondod, most ugye lelki dolgokról van szó alapvetően, hogy ja, hát vannak nagy hibák az életemben, és utána elmegyek ugyanúgy, mint hogyha mi sem történt volna. Mint hogyha reggel otthon megnézed magad, hogy kócos vagy, pendelybe vagy, papucsba vagy, tényleg, és elmész a munkahelyedre így, ahogy vagy. Hát kevés ilyen őrült van. És sokan ezt teszik, amikor találkoznak a Bibliával, vagy ezekkel a témákkal, a Biblia igazságával, hogy belenéznek, valami motoszkál bennük, hogy azért ez rám is vonatkozik, itt azért velem is vannak gondok, és utána mi lesz? Azt mondja Jézus, hogy boldogok, akik ilyenkor sírni tudnak, akik megindulnak a saját állapotukon, és nem pipálják ki azt a bizonyos checkboxot magukban, jelen állapotukban is. És azért boldogok, mert ez a sírás, ezt a sírást vigasztalás fogja követni, mert oda fognak járulni, keresni fognak, és megtalálják a megoldást, és elmúlik a sírásuk. Azt mondja, boldogok a szelídek, mert ők örökségül bírják a földet. Megváltozik az önértékelésem, hogyha szegénynek tartom magam, és már sírni szeretnék fölött, amilyen vagyok. Máshogy nézek emberekre, máshogy veszem fel a sértéseket. Lelépek arról a bizonyos piedesztáról, amiről beszélni szoktak, rájövök, hogy én sem vagyok különb a többieknél. És eljutok még oda is, mint Pál apostol, aki azt mondta, hogy hát én tényleg első vagyok, tudnék a bűnösök között első. Korábban a farizeusok között volt élenjáró farizeus, ha akkor lett volna a jelvény, mint nekem katona koromban, akkor kapott volna, nem készítettem ide, hogy demózzak vele, de még megvan. Annyira átértékeled magad, az életet, az élethelyzetet, az embereket, hogy megváltoznak a relációk. Eddig úgy érezted, hogy te vagy a világ közepe, az origó, minden csak hozzád képes történik. Aztán, amikor a helyedre zökkensz, akkor rájössz, hogy kicsoda az Isten, kicsoda vagyok én, és a többiek nem is olyan rosszak, mint én. Pál is átélte ugyanezt, és nem alaptalanul. Azt mondja, a szelideké a föld, és nem azoké, akik marakodni fognak továbbra is, mind különbek, mint akik ezt megérdemlik. Ugye az egész történelmünk hatalmi harcok történelme, meg persze az osztályharcai, hogy igazat adjunk a teoretikusoknak is, és az a lényeg, hogy
Mindenki hatalmat akar, ma is ez megy különben, erről szól az ukrán háború is, és tudjuk, hogy nem csak az ukránok harcolnak ott az oroszokkal, hanem ez egy tágabb összefüggés. És az az igazság, hogy mindenki uralkodni akar ezen a földön, és az Úr azt mondja, hogy igazán azok fogják örökölni a földet, akik arra alkalmasak, tudnék a szelidek. Nem véletlen, hogy a juhokhoz, a bárányokhoz, az ártalmatlan, ártani nem tudó állatokhoz hasonlítja Isten az ő népét, nyájhoz hasonlítja. A következő boldog mondás azt mondja, hogy boldogok, akik éhezik és szomjú hozzák az igazságot, mert ők megelégítetnek. Tehát amikor már nem csak az alapvető megrendülés van meg az életedben, hanem amikor rájössz, hogy te milyen távol vagy sok mindentől, és hogy szeretnél többet tudni a helyes életről, mármint erkölcsileg is helyes életről, lehet különben biológiai is helyes az életvitel, tehát a felé orientálódni, akik éhezik és szomjú hoznak valami többet, valami nem hétköznapit, valami nem olyat, amiről itt a képek szóltak, hanem valamit, ami a lélek szomjúságát megelégítheti. Azt mondja, éhezik és szomjú hozzák az igazságot, és azért boldogok, mert erre lesz válasz. Az Isten alig várja, hogy az az éhség feltámadjon bennünk, és megelégítsen. És akkor belülről meg fogjuk találni megint a boldogság forrását. Ugye vedd észre, hogy amiről Jézus beszél, az végig az, hogy nem kívül keresendők a boldogság forrásai, hanem azokat belül kell megtalálnod magadban. A képeken, amiket mutattam, mindig külső források voltak. Tárgyak, emberek, tárgyként kezelt emberek, már bocsánat, stb. A Biblia meg azt mondja, hogy addig úgyse lesz békéd és boldogságod, amíg nem találod meg belül ezt az egyensúlyt a saját életedben és a saját lelkedben. Erről szólt az előző dián is, az a pár igehely, a belső lelki egyensúlyról, és erről szól Jézus is ezekben a versekben. Boldogok az irgalmasok, mert ők irgalmasságot nyernek. Hát ha már tudsz szelíd lenni, meg már rájöttél arra, hogy az Isten mit tett érted, annak ellenére, hogy mit érdemeltél volna, akkor te is tudsz majd irgalmas lenni, és boldogok, akik irgalmasok, mert irgalmasságot nyernek. Ahogy a mi atyánk is mondja, hogy bocsáss meg a mi bűneinket, ahogy mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. Ugye mondanám, hogy pont úgy. Tehát igen, itt megtörténik az, amit az életben mindig hiányolunk, hogy azt kapjuk vissza, amit adunk. Igen, ha irgalmas vagy, ha meg tudsz bocsájtani, akkor te is irgalmasságot nyersz. Ha nem, akkor azt kapod vissza, amit adtál, vagy éppen nem adtál, és te sem kapod meg. Boldogok, akiknek a szívük tiszta, mert ők az Istent meglátják. Persze egy embernek, aki még az Isten létében sem hisz, és biztos vannak ilyenek is itt a nézők között előbb-utóbb, az az igazság, nekik szól ez a sorozat, igazán nem a hívő embereknek. Én azokat szeretném elérni, akik még nem hisznek, de segíteni abban, hogy valami feltámadjon a lelkükben, de ha hívőként nézed, annak is nagyon örülök. A lényeg az, hogy sajnos sokan még az Isten létét sem veszik komolyan, és nekik ez talán nem egy nagy ígéret, hogy meglátják az Istent, de hogyha ezt az utat bejárod, mire ideérsz, itt már fontos lesz neked is. Boldogok, akiknek a szívük tiszta, ugye lásd a korábbi megjegyzések a lelkiismeret tisztaságával kapcsolatban az előző dián is, ahol az igék szerepeltek. Azt mondja, boldog, akinek ez az állapot megvan az életében, mert ő találkozni fog Istennel, méghozzá maradandóan. Boldogok a békességre igyekezők, mert ők az Isten fiainak mondatnak. Ez már azért kategória az Isten fiának neveztetni. Úgy tudom, itt egyébként a pontosabb fordítás az, hogy nem csak úgy igyekszünk, hogy hát a dolgozgató népet szolgálgatom, ahogy mondta az egyik nagy nevettetőnk, hanem akik békesség szerzők, akik nem, hogy maguk nem indukálnak feszültséget az emberi viszonyaikban, hanem akik tevőlegesen tesznek azért, hogy a meglévő feszültségek is megszűnjenek emberek között, akik oldják a feszültséget. Akár egy másik ember és a saját relációjukban, akár két másik ember relációjában kívülről segítve, moderálva, vagy nem tudom, hogyan mondjam ezt modern szóval. Itt egybevettem a következő 3 verset, mert szerintem ugyanazt a gondolatot erősíti, meg így jobban is kifért, elárulom. Azt mondja, ez a csúcsa az egésznek, figyeljük meg, boldogok, akik háborúságot szenvednek az igazságért, mert övék a mennyeknek országa. Boldogok vagytok, ha szidalmaznak és háborgatnak titeket, és minden gonosz hazugságot mondanak ellenetek, én érettem. Örüljetek és örvendezzetek, mert a ti jutalmatok bőséges a mennyekben, mert így háborgatták a profétákat is, akik előttetek voltak. Én nem tudom, hogy érzitek-e, hogy van egy ív ebben az egészben, én látok, hogy onnan indul, hogy egyáltalán felismered-e, hogy szegény vagy és segítségre van szükséged, itt pedig már oda jutunk,
ugye már az előző is nagy dolog volt, hogy már kilépsz a saját életedből, már másoknak segítesz, ha úgy tetszik. Itt pedig oda jutunk, hogy kész vagy és tudsz az igazságért akár szenvedni is. Ez egy teljesen átrendeződött értékrend, mire ezt az utat végigjárod. Erről szól a hitbeli növekedés különben. Azt mondja, hogy övék a mennyek országa, akik háborúságot, üldöztetést szenvednek az igazságért. Aztán mond ilyet, ugye itt egymásra következnek a boldog mondások, csak mondom, már bekezdtem itt a bekezdésbe, betördeltem. Még egy boldogság van ott, hogy boldogok vagytok, ha szidalmaznak és háborgatnak titeket, és minden gonosz hazugságot mondanak ellenetek. Ez olyan szürreálisnak hat, vagy olyan, hát nem egészséges gondolkodás, hogy mit lehet ezen örülni. Azért a végén ott van, hogy én érettem, tehát nem úgy általában, hanem eljuthatsz oda, hogyha megérted, hogy Krisztus mit szenvedett érted, akkor örülni fogsz annak, amikor te valamit szenvedsz egy kicsit Krisztusért. Erre konkrét példát fogunk látni, ha majd odaérünk, ki tudja mikor. Ugye egyre távolabb a tematikámnak egy-egy része, mert egyre apróznom kell a mondandó fontossága miatt, és nem akarok átlépni dolgokat, mint ma is, ugye igyekszem részletesen tárgyalni ezt a szakaszt, ettől hosszabb lesz a hegyi beszéd is, több részből fog állni. A lényeg az, hogy nem tudom, mikor fog következni, de jön majd az a rész, amikor Pétert és János apostolt megveri a Sanhedrin, hogy hát, ha akkor majd elhallgatnak. És azt olvassuk a Bibliában, hogy nagy örömmel mentek el az apostolok, hogy ők méltókká tétettek arra, hogy Krisztusért szenvedjenek. Szó szerint jött be ez az ige, amit itt Jézus mond. Ha most furcsának találod, vagy túlzottnak, persze megértem, nem kell, hogy ezzel foglalkozzál, de mindig az adott osztályba menjél be, és majd akkor épjél felsőbb osztályba, hogyha a lélek oda már elvezetett. Csak hát Jézus elmondta, hogy ezek a perspektívák, ez az út, ez következik a végén. És hogy mi lesz a végén, azt mondja, örüljetek és örvendezetek, hiába nem túl örvendetes, ami veletek történik emberi ésszel felfogva, mert a ti jutalmatok bőséges a mennyekben. Ne itt várd ebben az életben a hitednek a jutalmát Istentől, így is sokat kapunk szerintem. Egy időben, egyszer egy gyülekezetben, ahogy ellátogattam, oda jártam, az én gyülekezetem volt abban az időben, volt egy, tudtam, hogy sokféle gonddal, ilyen csont problémával, gerinc, ízületi, porc problémával küzdő idős hölgytestvérünk, és kérdeztem egyik reggelinkor, hogy na hát, hogy vagy? És akkor mondta, hogy beszéljünk másról. És annyira megérezte, hogy vannak emberek, akik szeretik így lajstromba venni a panaszaikat, végre valaki megkérdezte, ő meg így pattintott, hárított, hogy figyelj, hosszú a sor, beszéljünk másról. Nagyon tetszett. Onnan jutott eszembe, hogy én is szoktam mondani, nem egyszer, amikor kérdeznek, hogy vagyok, hogy jobban, mint megérdemelnék, és ezt nem szóvilágnak szánom, hanem én azt gondolom, hogy ha jobban belegondolunk, akkor a mi állapotunk, az életkörülményeink, a testi egészségünk, a lehetőségeink, azok általában azért meghaladják úgymond a mi érdemeinket, a szót is alig merem kimondani. Csak ebben ritkán gondolunk bele, talán még hívő emberekként is, pedig kellene. Vagyis már ebben a földéletben is sok mindent elveszünk, de túl jó dolgunk is van ahhoz képest, hogy mi üldözöttek lennénk, meg szenvednénk Krisztusért, de azt mondja, hogy az igazi ajándék az majd utána jön el, a mennyben kapjuk meg, és hogy az is vigasztaljon bennünket, hogy így háborgatták a profétákat is, akik előttünk voltak. Hát ez a bizonyos boldog mondások, ugye ezzel kezdődik, még egyszer hadd mondjam, ezekkel a versekkel, ezekkel a gondolatokkal a hegyi beszéd, ez a nyitánya, ez a felütése Jézus részéről. Senki sem mondhatja azt, hogy a Bibliának közömbös az ember boldogsága, nem közömbös, nagyon sokszor visszatér, én csak a töredékét mutattam meg ma itt ezen a két dián is. Az egy más dolog, hogy a Biblia következetesen más irányba tájol, állít be bennünket a boldogság keresésben, mint amiben hagyományosan keresni szoktuk a boldogságot. Ezért térnék még ki erre a kérdésre, hogy mi a boldogságodnak az akadálya, hogy ezek hátterén gondoljuk már végig, hogy de tényleg miért nem találják annyian a boldogságot? Mi akadályoz bennünket abban, hogy boldogok legyünk? Ugye hát az a paradox válasz erre, vagy helyzet, hogy saját magunk vagyunk az akadályai, magunkban hordozzuk a problémát. Ugye egyszer egy barátomnál voltam látogatóba 97-ben Arizonában, egy amerikai barátomnál, és akkor vitt ki a reptérre, beszélgettünk, és mondta, hogy, talán ezt mondtam is már ebben a sorozatban, bocsánat, hogyha ismétlem magam, hogy a mexikóiak jönnek át a határon illegálisan, tömegesen, hát erről is filmek készülnek, játékfilmek, dokumentumfilmek. Mondja, hogy menekülnek valami elől, és nem veszik észre, hogy hozzák magukkal a problémát, mert a mentalitásban van a probléma, és
a következményektől szenvednek, de valahol áthozzák magukkal. És ezt láthatjuk Európában is, meg sokfelé, migráns kérdésben is, itt is és mindenben. De ugyanez igaz a mi kis gyűszűnyi életünkben is, hogy sokszor azért nem találjuk a boldogságot, mert mi magunk vagyunk az akadályai, az orientációnkkal, hogy hol keressük és hol nem keressük. Ugye megjelenik aztán sokszor az ítélkezés, a túlzott önértékeléssel karöltve. Ugye van a Bibliában egy ilyen hasonlat, Jézus mondja azt is, hogy a más személyben észreveszed a szálkát, azt a pici kis vadarabot, a magadéban a gerendát sem. Tehát amikor úgy elcsúszik az életünk, amiről az elején is beszéltem, hogy magamat túl nagyra értékelem, a többieket túl kicsire, amíg ez nem változik meg, amíg nem török meg, amíg nem indulok el a boldogmondásokban, hát addig kizárt dolog, hogy boldogságot találják, mert ez a sok, most hogy nem mondjam, hogy kivesz körül, nem akartam erős szót használni, de hogyha rájössz arra, hogy te is csak egy vagy közülük, csak más problémákkal küzdesz, ez már egy lépés a boldogság felé. A lényeg tehát, hogy a boldogságunk akadályai rendszerint mi vagyunk, és hogyha komolyan veszed ezeket a tanácsokat, amiket itt próbáltam felsorolni, az már egy jó kiinduló pont, hogy máshol keresd, magadba keresd, és nem kint tárgyaktól, függőségekben a megoldást. Emiatt a végére érnék, és az ajánló következne szokás szerint, itt szeretnék egy szolgálati közleményt beiktatni. Nem tudom, hogy tetszik nekem, nagyon én tudtam beforgatni ezt a feliratot, és olyan büszke vagyok rá. A lényeg az, hogy ez egy szolgálati közlemény, tudnék az évforduló alkalmából is, már hetek óta készültem, fontolgattam, elkészült a legelső résznek a feliratos változata, tudnék maga a felirat, rögtön le is fordítottam, igaz automatával angolra meg németre. És van egy olyan tervem, ha sikerült talán már ez a mostani rész is, amiben most beszélek, ha elég korán fel tudom venni hét közben, és még van annyi időm, megpróbálom összeütni a vetítés idejére, vagy nem sokkal utána legalábbis, a mindenkori feliratot, gondolva azokra is, akik hát korlátozottak a hallásukban, vagy tudom is én, az ő érdekükben is, az ő kedvükért is. Tény, hogy azért is, hogy ugyanakkor talán más nyelvre lefordítva, hát ha másnak is hasznos lehet. És rögtön hadd osszam meg veled a technikát, amit megtaláltam, amit felismertem, most is megy éppen egy másik gépen itt a háttérben. Van egy ilyen program, amit így hívnak, hogy Speech Texter, itt van a felirat. Ez egy honlap, nem is program, bocsánat, ez egy honlap, tehát ez egy online szolgáltatás. Nekem is itt látom, a másik gép folyamatosan írja, amit mondok, viszonylag nagy pontossággal. Magyar nyelvre kell állítani, ahol van ez a zászló, és itt elkezdi írni a szöveget, miközben beszélek. Ez most egy kép, ugye ez nem aktív, azért nem látod. Ez segít abban, hogy ha valamit le akarsz írni, vagy diktálsz neki, vagy például azt szoktam csinálni, most mondjuk éppen élőben rögtön megteszi ezt nekem, hogy bekapcsolod például a YouTube-on, amit le akarsz írni, és ugyanannak a gépnek a mikrofonja elkezdi hallgatni és írni, amit hall. Nyilván utána javítgatni kell a szövegen, ez nem is kérdés. Ha van egy nyers szöveged, akkor utána ezzel a Subtitle Edit-tel, tehát felirat szerkesztővel, ezt mondják a legjobbnak, több program is van erre, nekem is ez jött be leginkább. Ez a logója csak azért tettem ide, különben nincs rajta a képen. Itt megjelenik időzítve egy-egy felirat, hogy mikor mit mondanak, ugye itt egy klasszikus van a Matrixból egy jelenet, és ami fontos, hogy lent van egy hangsáv, ahol mindig mutatja, hogy a szóban forgó, melyik hangszakasz tartozik a szóban forgó felirat sorhoz, mezőhöz. Nagyon jó szerkeszthető, én is ezt használtam ott az első résznél, meg ezt fogom ehhez a maihoz is. És az merült fel bennem, hogy ha már megosztottam ezt a know-how-t veled, bevallom, volt egy én is bennem, hogy felvetem, hogyha volt olyan rész ebben az elmúlt 52 részben, az elsőt kivéve, mert az már kész van, ami szerinted jó volt, tetszett, szívesen segítenél abban, hogy más is olvassa, ha már hallani nem tudja, akkor arra kérlek, hogy jelezd nekem, és akkor csak annyi a teendő, hogy elindítod ezt a programot online, közben bekapcsolod azt a részt YouTube-ban, nyilván csendbe kell lenni, és akkor leírja, és hogyha nekem egy kikorrektúrázott szöveget átküldesz, akkor én abból tudnék már adott esetben egy feliratot készíteni. Ezzel segítenél, mert visszamenőleg már nagyon nehéz ennyi részen dolgozni. Mostantól viszont szeretném ezeket az aktuális részeket már előbb-utóbb felirattal ellátni. Köszönöm a türelmet, meg a figyelmet itt a reklámhoz is, vagy hát a terveimhez, és akkor szokás szerint rátérek az ajánlóhoz. Tanítások a hegyi beszédben, ez lesz a következő rész címe. Tudnék, vannak azért nem ennyire nagy egységek meg összefüggők, hanem töredékesebbek, vagy legalábbis sok minden a hegyi beszédben, amit Jézus érint, és arra gondoltam, hogy ezeket megpróbálom egy részbe beletömöríteni, nagy részét legalábbis,
és ezt feldolgozni legközelebb. Oda várlak szeretettel és tisztelettel. Köszönöm, hogy ezt a mai bő fél órát rám szántad. Ha gondolod, iratkozz fel, ha nem gondolod, eszedbe ne jusson feliratkozni, de szerintem gyere vissza egy hét múlva is, mert érdekesnek ígérkezik az a téma. Köszi!